Most azoknak, akik tudni akarják, hogy valóban mennyi az annyi a gáznál, készítettem egy kis szerkezetet, egyszerű, mindenki otthon meg tudja csinálni, kell hozzá egy sima flakon. Ezt fejtetőre állítva megtöltöttem fél liter vízzel, 1 literre és másfél literre, ott megjelöltem akkor, amikor megállt bent a víz. Ezt egyszerűen egy fordított tartályba belehelyezzük, úgyhogy leveszik róla a kupakot. Két olyan flakont kell keresni, mert lehetőleg simán egymásba csúszik, és letoljuk az aljára. Látszik, hogy szépen megtelett fent a tartály, vagy a felső, visszacsavarjuk el a kupakot, és már elméletileg zárt. Na most beindítjuk a generátorunkat, így akkor a bejövő gáz mennyiségét lehet stopperolni, azaz látszik, hogy egy kis csöven elindult a termelés, és ugye amit mutogatnak nagy bőszen a gyártók, hogy az a 6-szor, 7-szer, 8-szor, 9-szer, 10-szer kis cellákból mennyi gáz jön ki, az a szépen buborékoló, hát ez lényegesen több, és mégiscsak percenként durván fél liter gáz termel. Azért ez egy kicsit elgondolkodtató, és ezért érdemes, hogyha otthon veszünk egy szerkezetet valami hasonlóval megnézni, hogy tényleg tudja azt, amit a gyár előír, vagy gyártók elmondanak. És itt látszik, hogy amikor eléri a jelzést a gázmennyiség, akkor van bent ugye durván fél liter gáz. Az első jel, a második jelnél már 1 liter lesz, és a harmadik jelnél másfél liter. De durván, ha 1 liter tudjuk, hogy mennyi dolgot csinál meg, akkor onnétól már lehet következtetni az egész szerkezetre. Tehát ugye nem olyan gyenge ez a gázhozam, és mégiscsak percenként picivel több, mint egy fél liter. És odafordítom, akkor látszik is, hol van rajta jelölés. És mindezt durván 13 amperes felvételnél, amit elméletileg meg is tudok mutatni, ha ráteszem. 12, 11, 9, és ilyen áron felvételni tudja ezt a gázmennyiséget. Tehát most már több mint 1 liter, de hát ehhez képest az időnk is eltelett. Hát hogyha valakinek van kedve a videón lestoppolni az időt, hát ez valós idejű videónak tűnik, úgyhogy megpróbálhatja.